Gyorsan, vidd innen! Mik az utolsó szavaid, Telmarin? Te egy egér vagy. Ennél szellemesebb szónoklatot reméltem. Vedd kardodat! Inkább nem. Fogd csak meg! Nem küzdök fegyvertelennel. Ezek szerint, ha nem harcolok veled, talán megtarthatom az életemet, nemes vitéz. Azt mondtam, nem küzdök veled. De azt nem, hogy megkíméllek. Sincs vitéz! El a